Tegyük fel, hogy egy 13 évest vagy egy 15 évest megerőszakolnak, és várandós lesz. Ilyenkor mit jelent az életvédelem? A megerőszakolt lány segítségre szorul. Terápia, megfigyelés, segítség, orvosi ellátás, annak a megvizsgálása, hogy fizikailag egyáltalán mire képes a teste. És olyan értelemben is segítségre van szüksége, hogy ki kell őt emelni abból a közegből, ahol ez megtörténhetett vele. Az abortusz amúgy általában sokszor eltusolja ezeket az eseményeket, és ezért ismétlődően megtörténik az erőszak. Az abortusz az erőszakot nem törli el, sokszor még egy trauma a lány számára. De vizsgáljuk meg a résztvevőket. Az elkövetőnek nyilvánvalóan fontos, hogy büntetés járjon. Van a lány, aki semmiről nem tehet, neki segítségre van szüksége. És van még valaki. Van a magzat, aki szintén nem tehet arról, hogy hogyan